Sziasztok! Ebben a részben a Mikrotik CCR 1009-et fogjuk letesztelni nektek. Ez a router 1,2 GHz-es és 9 magas processzorral rendelkezik, valamint 2 GB RAM van benne. Ezen kívül egy darab SFP plusz 10 gigabites interfész van rajta, 7 darab gigabites RJ45-ös ajzat, valamint egy darab combo port, ami lehet RJ45-ös vagy SFP is, és ez is gigabites. A 10 gigabites interfészekkel rendelkező routerek esetén a mérési eljárásból adódóan nem tudunk bridge-et, illetve switch-et kapacitást mérni, ezeknél a routereknél a többi mérés lesz az összehasonlítás alapja. A mérési eljárásról további információkat a sorozatunk kezdő részében találhattok. Elindítunk egy rútolást, megnézzük a CCR 1009-es teljesítményét. 8%-os CPU terhelés mellett 8 gigabit per szekundumot képes elrútolni TCP downloadban. TCP uploadban pontosan ugyanezt mérünk, 8%-os CPU terhelés mellett 8 gigabit per szekundumot. UDP uploadban 3-4%-os processzor terhelés mellett 9,5 gigabit per szekundumot mér a rendszer, UDP uploadban 8%-os processzor terhelés mellett pedig 8 gigabit per szekundumot. A következő mérésünkben nézzük meg a routernek a natolási képességeit. A TCP downloadunk 90%-os processzor terhelés mellett 6,5 gigabit per szekundum, a TCP uploadunk 93%-os processzor terhelés mellett 6,43 gigabit per szekundum, az UDP uploadunk 45%-os processzor terhelés mellett 8,22 gigabit per szekundum lett. Ugyanezt megnézzük fast track-kel, 15%-os processzor terhelés mellett 7,82 gigabit per szekundum a TCP downloadunk, TCP uploadunk 15%-os terhelés mellett 8,23 gigabit per szekundum. Az UDP uploadunk 77%-os processzor terhelés mellett 7,97 gigabit per szekundum lett. Mikor elkezdtük mérni L2TP-n a CCR routereket, arra lettünk figyelmesek, hogy a mérésnél csak egy CPU magot használunk ki, de a 100%-ban. De ez a mérés is 200 megabit feletti eredményeket hozott, mind TCP-ben, mind pedig UDP-ben. Meggyőződésünk, hogy maga a router ennél lényegesen többet tud. De ennek bizonyítására a mérési környezet jelentős megváltoztatására lesz szükségünk, ami adott esetben egy későbbi videó anyaga is lehet. Most vizsgáljuk meg speedtestben, mire képes az eszköz. Ebben az esetben 100%-os processzor terhelés mellett TCP downloadunk 3,6 gigabit per szekundum, a TCP uploadunk 1,29 gigabit per szekundum, UDP downloadunk 9,54 gigabit, míg az uploadunk 7,79 gigabit per szekundum. Ez volt a Mikrotik CCR 1009-nek a teljesítménytesztje. Bármilyen kérdésetek van, írjátok meg nekünk kommentben. Ha még nem tettétek volna, iratkozzatok fel a csatornára, és nyomjátok meg a kis csengőt, hogy értesítést kapjatok az új videókról. Jövő héten újra találkozunk. Sziasztok!